Ez erősebb, mint néhány autóm. Nem, gyerekek. Nem, 50 fölé nem merek menni, nincs az az Isten. Jó, utoljára. Hú, de félek, hallod, remeg a lábam. Köszönöm szépen. Hello. Kezdtem gondolkozni, mi ez az óriási csomag. Törékeny is. 38 kiló. Azt hallod, hogy bivajerős, elektromos, duálmotoros jármű? Valószínű a Teslára gondolnál, de az nem fér el egy dobozban, kivéve ha totálkáros. Ami viszont elfér, és leelőzi a Trabantot is, ez a két motorral rendelkező elektromos roller. Eléggé izgatott vagyok, mert nekem nem volt még sosem elektromos rollerem. Pitajom van, deszkám is van, de rollert még sosem használtam. Ráadásul ez egy elég kemény cucc, tűnik. Oda nézz! Kicsit menő lesz! Off a gold where it don't belong. A gift to shadows, a gift to dust. But they don't see, they just adjust. És akkor ennyi volt a szétszerelés. Aztán lehet is kivel... Nagyon nehéz! Abszolút kezdő vagyok a témában, úgyhogy profi tesztelésre ne számíts. Ez inkább csak próba, hogy milyen egyáltalán, na meg szórakozás. Neked, meg nekem. Don't give your pearls to the swine. They'll crush your heart every time. What's sacred, what's pure, let it stay. Not every hand can hold the clay. A fékek olyan baromi jók, nézd! Ekkora csíkot húztam vele! Íme az új spanom, Awesome L2 Max Dual Motor, elektromos roller! Majdnem. Nem borult fel. Ebből az következik, hogy az első fék is nagyon jó, baromi óvatosan kell bele bánni. Ez egy állat. A lengőkarok, rugók és 10 szolos kerekek segítségével offroadon is megállja a helyét, és nézzük mennyire rugalmas. Olyan LCD kijelzős műszerfala van, mint a Mercedesből az S-osztálynak. Imádom a színeit, nézd már meg! A fegyver szürke metál és a fekete keverednek egymással. Nagyon minőségű kidolgozású, egy pofás kis gép. Megkeresett a gyártó, az Awesome. Küldenénk egyet, kipróbálnád? Mondta volna nemet. El sem hittem, amúgy 4 nap alatt megérkezett, európai raktárból, vámmentesen, hibátlanul becsomagolva, garanciával, hatalmas piros pont. Jó arcok amúgy, semmi olyasmi elvárás nincs, hogy dicsérnem kell, vagy hasonlók, őszinte véleményt szeretnének. Amúgy is az lennék, nem fizetett hirdetés, nem kaptam forintot a videó, hát dollárt se, eurót se, de a rollert megtarthatom. NFC-vel indul, kóddal is lehet, de azért csak az érintős az igazi. Kapsz hozzá ilyen nyakbaakasztós kártyát is, ezzel is elindul. Igazság szerint ez lenne a tartalék, de nekem ez tetszik jobban. Pedig a 2 kis kulcstartóra fűzhető háromszög lenne a fő sluszkulcs. Dupla motorunk van, egyenként 1000 wattos teljesítménnyel, ami komoly emelkedők megmászására 64 km/h végsebességre teszi képessé. 48 volt, 20,8 amperórás akkumulátor, amely
egész bikának számít, mert majdnem 90 kilométeres hatótávra képes. Egy töltése, nyilván optimális körülmények között, meg olyan használatnál. Az első sárvédővel egybeépített ledes fényszórója van. I was a ghost, I was alone, doing just enough, guess who's good? Given the throne, I didn't know how to believe I was a queen that I'm meant to be. I live two lives, try to play both sides. A féklámpa természetes, de nézzük meg! Az én kedvencem, ezek a kék fények. A talpvilágító. Ami egyébként egy baromi hasznos cucc, mert most gondold el, éjszaka, például vaksötétben simán mellé léphetnél, de ezekkel nem tudsz. Azt úgy írják, hogy nem tudsz, nem tudsz, nem C-vel, T-U-D-S-Z, nem tudsz. Amit szeretek még, az irányjelző. Van ám kapcsolója is, tiszta menő, krómos. Amit hátránynak tudnék mondani, hogy szemből nem látszik. Nem lett volna rossz, hogyha itt szemben is van egy indexe. Hátulról mondjuk, talán egy picit jobban ki lehetett volna hozni, hogy látszódjon hátulról is. Nem csak jól kinéző, hanem kézreálló, ilyen csúszásgátló felülettel ellátott fogantyú, vagy minek hívják ezt? Kartámasz? Hát biztos nem kilincs. Két fékkar, ami első... Hoppá! Ja, ez a Duda volt, hallottad milyen cuki? Hát, Duda. Mondjuk, hogy Duda. Itt van. Hát ilyen kis szösszenet. 2 fékkar, ami bovdenes működtetésű tárcsaféket mozgat egyszer elől és egyszer hátul, ami baromi erős, láttad az előbb? Merev, alumínium vázas a cucc, annak ellenére, hogy 33 kg, tehát azért van súlya, aluváza van, ami bivajerős, ezáltal egyébként szerintem baromi stabilnak is érzed az egészet, mert tényleg nagyon jó vele menni. Ha már aluváz 130 kilóig terhelhető, aminek én szerencsére már a közelében sem vagyok. Volt, amikor igen, de hagyjuk is. Kukucs, töltőportjai vannak, USB-A és USB-ba. USB-C és USB-A csatlakozókkal töltheted a telefonodat, GPS-t, vagy amit akarsz. Nem egy, hanem alapból 2 töltőcsatlakozót kapsz, mivel egy töltőt kapsz magához a géphez, körülbelül 14 óra alatt éred el a 100%-ot, de hogyha vásárolsz hozzá még egy másik töltőt, akkor le tudod felezni a töltési időt 7 órára. Nekem jó így, de bírom, hogy aki sokat használja, az kap lehetőséget a gyorsabb töltésre. 150 centis magasságtól 2 méteresig bárki vezetheti, tök könnyen össze lehet hajtani. Ezt a sárga kereket itt kitekered. Van egy csapszeg, ezt meghúzod, és már csuklik is össze. Itt van egy akasztója, amit kihajtasz csukáskor. Ide! És már mehettek is közösen sétálni. Ja, mondjuk, azért annyira nem. Ha erőemelő vagy, akkor mehettek közösen sétálni. I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. We're dreaming hard, we came so far now. Indításkor a bekapcsoló gombot hosszan nyomod, megjön a kijelző, teszel egy kártyát, és megjelenik a menő Mercedes műszerfal. Jó van, na nekem ez akkor is az. A kijelző jobb oldalán látod az aktuális sebességet, amennyivel haladsz, a bal oldalon az üzemmód választás, Eco, Sport és Race-mód között, fölül látod már 18 km-t elkarikáztam vele, alatta ez az ikon mutatja a dual, illetve a single motor, tehát hogy egy motor, látod, most csak egy motor van bekapcsolva, a hátsó. Ha ezt a gombot megnyomod, nem csak a gomb világít, hanem itt is ez a dual motornak a kijelzője, alul az akkumulátor töltöttséget látod, jelzi az első fényszórót is, ha világít, a plusz gombot sokáig megnyomod, felkapcsol a lámpa, és... nézd, már látszik, hogy világít. De jó. Na, szóval itt van egy ilyen kis lámpa ikon. Azt szeretném megkérdezni a kedves nézőt, hogy mielőtt lemegy a nap, menjünk-e terepen? Annyira stabil, pedig borzasztó úton megyek. Ilyen úton megyek. Ezen még az autók is, várj ott a terep! De küldtétek ajándékba, majd most megkapja a kiképzést! Mindenkinek kell egy ilyen!
Ennyit erről, hogy mekkora emelkedőket képes megmászni, nézd, hol vagyunk. És még mindig csak eco módban vagyok. Onnan indultunk. Azért ez kemény. Azért nézd meg, itt nem csak roller bemutatót, meg tesztet kapszám, hanem természeti ismereteket. Így néz ki decemberben egy naplemente. Hát ez csoda! Na, mit tetszik szólni naplementéből a ködös, de karácsonyi zenés, korcsolyázós hangulatba? Tiszta ismeretterjesztő műsor, mi? Minden van itt, mint a Deltába. Ezen időjárási körülmények között következzen az aszfaltteszt, amit azért nem aprózunk el, mert bár itt tökéletes az útburkolat, de a Dunakapu térre vezető, ahol az óriáskerék meg a korcsolyapálya van, oda csak macskakövesen tudsz jutni, az meg brutál! Eco módban, aszfalton, két motorral 26 a vége. Ennyi. Ennél nem megy többet, ami amúgy elegendő is lenne. Ebben az üzemmódban tudod a legnagyobb távolságot megtenni vele. Kezdőként tanulni nekem tökéletes volt. Egy motorral kezdtem, ami lendületes, de nem harapja le a fejed. Aztán, ahogy belejössz, lehet váltani két motorra. Így is baromi erős. Láttad, hogy ment fel két motor eco módban az emelkedőn. Abszolút nincs vele gond, de egy idő után, ha már belejössz, többet akarsz. Nyilván azért veszel két motorost, hogy kihasználd. A gázkar itt van felül, ezzel tudod neki adagolni a powert. Van, aki a fékkar közelsége miatt nem szereti, ők inkább azt az alsót, a hüvelykújas billentyűt kedvelik, amikor így adsz neki gázt. Nekem a bicajomon olyan van, így mind a két verziót használva, tapasztalatból azt tudom mondani, hogy ez a fajta egy picit talán finomabban tudja adagolni az erőt, tehát gyorsításhoz szerintem ez jobb választás. Ha készen érzed magad rá, akkor a plusz gombbal válthatsz sportüzemmódra. Onnan messziről nyomok egy sportot, meglátjuk miért jön. Na, dual motor, sportüzemmód, go! System online. Let's ignite the neon groove. 34! Azt a gyereke! Azt a rohadt! Ez komoly, 35-ig bírtam menni. No glitch, just flow smooth. Padlót nyomok. Circuit in the groove. 44. Azt a szentségit! Chrome limbs just slide. Nagyon kell kapaszkodnod! Sportmód, két motor, 44. Ennél többet, de 44! Lassan lekap a trafipax. Nagyon fontos azt is megemlíteni, hogy ilyen térkövől jöttem, ez már nem macskakő, de nézd meg, nem tökéletes aszfaltfelületnek nevezném, simának, és semmit nem érzel. Olyan stabilan, olyan jól jön, ez egy csodagép. Megmondom neked, ami most jön, attól egy picit félek. A részmód. Ne legyél olyan könnyelmű, meg feledékeny, mert amúgy otthon hagytam, szóval ne legyél olyan, mint én, tessék mindig bukósisakot és védőfelszerelést viselni, kesztyűt, könyökvédőt, akár gerincvédőt is, de bukó mindig kell, mert ez a roller is bivajerős, de az összes többi csak két kerék. A forgalom, a közlekedés egy veszélyes üzem, szóval vigyázzatok magatokra, meg mindenki másra, aki veletek együtt közlekedik, tessék felelősen vezetni. Én most nem ezt fogom tenni, mert ott hagytam a sisakot, meg amúgy is csak próba. Nézd el nekem! Binary jam hard alive. Should drift, should dive, cyber swing, techno soul, click control roll. Ez lesz a távolságunk, innen odáig, ami mondjuk egy ilyen, nem tudom, 600 méter. Aj, nagyon félek ettől, de hát valakinek ezt is meg kell csinálni. Ó, hát közben meg kikapcsolta, annyit magyaráztam. Hol a kártya? Oké, Eco-ból
egy sport, és rész. Jézus, ma! Ha, azt hittem beragadt a gáz. Úristen, ez, figyelj, autó gyorsulása van. Hát ezt nem merem. Nem, hát annyira megindul. Padló. Rá kell nehezkedni az első kerékre, mert akarja emelni az első kereket. Jó, nem megyek. Nem, gyerekek. Nem, 50 fölé nem merek menni, nincs az az Isten. Ez egy halál. Úristen. Jó, utoljára. Hú, de félek, hallod, remeg a lábam. Már most 38, 39, 40. Azt a szentségét. 54-ig mentem. Figyelj, ez autóversenyzőknek való halálfélelmem van, komolyan. Nem tudom megmutatni, de remeg a kezem. 54-ig mentem. Az volt a max. Nem, egyszer nem merek többet. Bocs, azért le kell ülnöm, mert remeg mindenem, és nem a hidegtől. Szóval a nálam profibbak, meg akik tapasztaltabbak, ez biztos sokkal jobban ki tudják használni. Nekem nem megy tovább. Én 54-ig mertem, de ez már gyorsabb, mint az autók. Nagyon tessék vigyázni. Biztos vagyok benne, hogy az előírt, gyárilag megadott 64 km/h végsebességet tudja részmódban. Ez, figyelj, ez bitang, ez büntet. Egyéb iránt meg azt is el kell mondjam, mert hozzátartozik az igazsághoz, most már, hogy kipróbáltam, 100%-ra tudom, hogy ilyen talajon, részmóddal, 55-ös sebességnél, ha jól állsz rajta, tehát megfelelő az egyensúly, baromi stabil, nem megy sem erre, nem akar kimenni a kormány jobbra-balra, nem szitál, nagyon jól meg van csinálva. Lehet, hogy a futómű, vagy tényleg a merev vázra miatt, de nagyon-nagyon stabilnak érzed. A sebességen kívül, tehát amúgy nem féltem rá, nem tudom, most ezt lehet-e érteni? Nem azért féltem annyira, mert instabil lett volna menet közben, hanem mert ekkora sebességgel én rollerrel még soha nem mentem. Sőt, én rollerrel sem mentem eddig, az elmúlt pár napban először. Ahhoz képest meg baromi gyors volt. Hogy mit változtatnék? Ezt a fékcsikorgást ezt megszüntetném, de lehet, hogy ez csak az enyém csinálja, szóval mondjuk ezt ne vegyük figyelembe, de baromira idegesítő. Lehetne talán előre indexet tenni, az én nekem hiányzik, és az oldalindex picit látható jobban hátulról, de azt már mondtam. Nem tudom, mennyibe kerülne megoldani, de a bovdenes fék helyett talán egy hidraulikus jöhetne bele. Nekem csak a biciklihez tudom hasonlítani. A bicajon az van, hidraulikus fék ugyanígy tárcsával, és mintha talán előbb harapna. A fék hatásával nincs baj, de ez tényleg ilyen kötözködés szinten. Ha sokat viszed kézben, akkor a 33 kilós súlya miatt nem biztos, hogy ez a neked való. Ha egy dupla motoros, baromi erős, igazi élményt adó, stabil rollerre vágysz, komoly hatótávval, jó minőségben és normális áron, ez a te géped. Ha terepen akarsz állatkodni, és bármikor lemenni az aszfaltról, akkor meg nem is választhatsz mást. Ha szeretnéd őt megrendelni, ott a link a videó leírásában, egy kattintás és tiéd, a kuponkódommal még kedvezményt is kapsz. Szále! Köszönöm az alszomnak, hogy elküldte nekem és kipróbálhattam. Igazi élmény volt. Arról nem is beszélve, hogy a természetben offroadozás, a friss levegőn meg felért egy tesi órával.